Picit változni fog a többes első és a Szóval, Matyutól és Marcitól. Mindketten nagyon fiatalon ismerkedtünk meg anyóval. Míg Marci nem igazán könnyítette meg anyu dolgát, ő nem kényszerítette az orvosokat, hogy felvágják anyu hasát, mint Matyi. Aztán, hogy a Marcika elfelejtett arról, hogy úgy volt, hogy az anyu hasát fel fogják vágni, és aztán utolsó pillanatban azt mondták, hogy mégse szült meg természetesen. Úgyhogy lehet, hogy akkor se volt a jó dolga. Csak az én kommentálom. Nagyon fiatalon megértettük, hogy anyánk nagyon sokat törődött velünk, és mindig tudni akarta, hogy mi történik velünk. Amit nem tudtunk, az az volt, hogy igazából plettykákra vadászott. Ez úgy működik különben, hogy az vannak bizonyos kérdései, és én nem kérdezhetem ezeket a kérdéseket. Én megkérdezek valamit, és azt mondjuk, ez egy anyu kérdés, erre nem válaszolunk. Tehát, hogy megismerkednek hogy valaki barátjuk van, és akkor kérdés, hogy mit csinálnak a szüleik. Na, én is ezeket így tudok kérdezni, és ez nem mondom, mit csináltak ők, honnan jöttek, mert amire igazán nem számítottunk, hogy egy nap egy 3 útleveles világjáró kém lesz a mama, aki diplomáciai státusszal rendelkezik, és business class-on utazgatva egy tiszkos szervezet számára fog dolgozni, akik az OECD fedőnév alatt átszázzák magukat. Komolyra fordítva szólt, anyu a legjobb anya a világon. Mindig szerető, együttérzés aggódó. Mindig arra készített bennünket, hogy találjunk kihívást a munkánkban, a tanulmányaink során és a magánéletünkben, hogy a legjobban teljesíthessünk. Habár egyelőre még sem a Matyi, sem a Marci nem produkált unokát, amelyre pedig régóta vágyik, de Marci keményen dolgozik rajta. Annyira, hogy most azért nincs itt a Marci, mert volt tegnap este egy rendezvúja, és reggel 8 óra van szombaton Új-Zélandon, úgyhogy a fenekölgyet. Nagyon sajnáljuk, hogy nem ünnepeltünk veled együtt, ha bár Matyus itt van. Szia Matyus! De lelkiekben ott vagyunk, anyu. Mi mind a ketten nagyon szeretünk téged. Múlia, puszi, Matyi és Marci. Köszönöm!